Számomra elképesztő, hogy mennyi irigy és megkeseredett ember van, akik konkrétan azon dolgoznak, hogy lehúzzanak embereket. Ahogy egyre inkább idősödöm, vagy öregszem, annál inkább kezdem ezeket észrevenni, és basszus nagyon bántja az igazságérzetemet. És őszintén nem tudom eldönteni, hogy ez ignorancia, vagy aktív rossz akarás, vagy mégis milyen okból akarnak másokat lehúzni. És ami még inkább sokkoló számomra az, hogy mennyi ilyen ember van az emberek közvetlen környezetében. Az ember családja, barátok. Mert pont erről beszéltünk, hogy mind a kettőnknek van tapasztalata azzal kapcsolatban, hogy milyen ez, amikor az embernek a családja aktívan szabotálja az embert. Csak ugye ezt már nagyon sokszor későn vesszük észre. És igazából akkor is, hogyha már egyszer észreveszi az ember, igazából legalábbis én nem látom, hogy ez, és nem értem, hogy miért van ez így. Én abban a tudatban vagyok, legalábbis azt vettem észre, hogy akik nálam sikeresebbek, okosabbak, vagy legyen az bármi, azok mindig segítséggel fordulnak felém. És azok, akik nyíltan vagy a hátam mögött próbálnak lehúzni, azok mindig ezt irigységből teszik. És megint csak ezek sokszor közelinek hit emberek. Igazából nem is nagyon tudom, hogy merre megyek ezzel a videóval, de ja, fontosnak tartottam, hogy ezt fölvegyem. Már csak azért is, mert azok, akik ilyesmi cipőben járnak, azoknak jó tudni, hogy általában azok az emberek, akik ilyen nagyon negatívan viszonyulnak hozzád, vagy hozzátok, vagy hozzánk, azok általában irigységből teszik, nem azért, mert segíteni akarnak. Még hogyha ezt a viselkedésüket ilyen segítségként is próbálják becsomagolni. De ja, ti mit gondoltak erről?